Az öreg Milton. Ó, látomásom! A bukás után akkor se hittem volna, álmaimban se hittem volna ezt a gyatrulást. Nem arról van szó, hogy a nagyszerű sátánt reméltem megtalálni a siralmas bűnösök bandáiban, s hogy a naplelkű angyalt, Ráfaelt kerestem a vallásos egyletekben vagy a papok között, s még azt se vártam, hogy Ádám rangú lényeket lelek a szürke nyüzsgésben. De ennyi korcsot, ilyen szutykos kicsiny kókler hadat, mely a hatalom morzsalékain cívódva a hatalmasok mosolyrinny rongyait vadásza, hogy belőlük zsandáröltönyt varrasson, és amely nem kétszínű, de 77 színű, s mellett döngetve váltogat hitet, s ilyen türelmes birkákat, akik nem csak megnyírni engedik maguk, hanem a nekik lökött keserű füvet is lelkes hálával zabálják. Haj, ennyi korcsot! Túl az Édenen összébb ment a világ. Kiüzetés lett az én sorsom is. Menj és pokol térségein ki biztosan mozogtam, s Turkesztántól Rómáig, Mexikóig, ma ágy és asztal közt is csak botorgok. Vak vagyok, bírhatlan sok volt a fény, de jobb így új mocskot nem láthatok, s a régit meg kimossatám belőlem a belső tündöklés, hogy csak ne vessem a teremtés egy gyönyörű hibáit, lányaim, kik naponta meggyaláznak, ne vessem, hogy fázós epként kucorgok, s a szomszéd fűszeres lett kény uram.